óriási változtatást tettetek, de akkor még van hátra egy óriási feladat. Soha ne térjetek vissza azokhoz az előző cselekedetekhez, hanem őrizzétek meg jónak a viselkedéseteket. Ehhez az kell, hogy válogassátok meg, hogy mit olvastok, és hogy milyen szórakozási formákat választotok. Talán voltatok már kongresszuson, hallottatok az internet veszélyeiről. Én is szeretném megemlíteni, hogy ha e-mailben, interneten hitehagyottak próbálnak megkeresni benneteket, nemhogy ne higgyetek nekik, a levelüket még csak el se olvassátok. Arra a gombra kell kattintani, amelyikhez az van írva, hogy törlés. Tehát nemhogy ne olvassátok el, azonnal töröljétek ki. Mert ilyeneken nemhogy nem szeretnénk szórakozni, de még tanulmányozni se szeretnénk ilyet, úgymond, hogy majd tudjak nekik érvelni. Nem. Az, hogy hogyan érveljünk, van nekünk egy érveljünk könyvünk, abból tudunk érvelni nekik. Van teokratikus könyvtárunk, abból megtanulunk érvelni. Nem kell nekünk az internetről hitehagyott oldalakat tanulni, hogy érvelni tanuljunk. Hisz az nem Jehovától jövő oktatás. Tehát nagyon fontos, hogy megválasszátok, hogy mit olvastok, és milyen szórakozást választotok. Valamint a barátokat kell még nagyon megválasztani.